Sziasztok! A nyugat-ausztráliai utunkat úgy terveztük, hogy egy hosszabb roadtrip jellegű út legyen. Az első pár napot itt töltöttük Mullaloo Beach-en, egy Airbnb-s szálláson a kertvárosban. Amikor megérkeztünk előző este, felvettük a bérautót a repülőtéren a Sixt nevű cégtől, azután pedig gondoltuk, másnap ismerkedünk kicsit a környékkel, megnézzük, hogy élnek itt a helyiek, és be kellett szereznünk SIM-kártyát is, hogy legyen internetünk. Ezt általában mindig a repülőtéren intézzük, de most itt Perthben nem találtunk. Itt most megkértem Danit, hogy húzódjon már le, hogy megnézhessem ezeket a madarakat közelebbről. Rózsás kakadunak nevezik őket, és ezek amolyan közepes méretű papagájok igazából. De érdekes látni őket itt a természetes élőhelyükön. És már megyünk is tovább a belvárosba, ahol a Kings Parkba és a botanikus kertben fogunk majd nézelődni. Nagyon tetszett nekünk, hogy minden olyan rendezett, tiszta, nincs szemét eldobálva sehol. Az ausztrálok szeretik a szabadidős tevékenységeket, mint például a strandolás, szörfözés, túrázás. Itt a parkban is ezt tapasztaljuk. Kijönnek ide hétvégén vagy akár munka után, leülnek olvasni, piknikezni. Vannak például ilyen grillező helyek kialakítva, azokat is lehet használni, és akkor ott barbecuezgatnak, társasági életet élnek. Most pedig sétálunk egyet itt a botanikus kertben. Ez a park 400 hektár tudomásunk szerint az egyik legnagyobb park a világon, és több mint 3000 nyugat-ausztrál őshonos növényfaj található itt, beleértve még a ritka és veszélyeztetett fajokat is. Ugye arról mindannyian hallottunk már, hogy Ausztráliában jellemzőek a bozóttüzek, és ezen a napon is, amikor ez a felvétel készült, baromi meleg volt. Aztán a későbbi roadtrip során a saját szemünkkel is láttunk ilyen tüzeket. Bár pusztítóak, állítólag ezek természetes részei az ökoszisztémának, és azt mondják, hogy segítik az őshonos növények regenerálódását és a biológiai sokféleség fenntartását. Az ausztrál kormány és a helyi hatóságok intenzív oktatási programokat szerveznek, hogy a lakosság felkészüljön egy ilyen esetre, és mi is láttunk ilyen táblákat, amin ilyen hőérzékelők voltak, és azt jelezték, hogy azon a napon mekkora az esély arra, hogy tűz lesz. Ebéd után sétáltunk egyet a városban, azután pedig megnéztük a naplementét. A következő nap a Caversham vadasparkba látogattunk el. Itt jellegzetes ausztrál állatok vannak, mint például koalák, kenguruk, vombatok, erszényes hangyászok, és még sorolhatnám. A nap és az utunk fénypontja pedig az volt, hogy ölbevehettem egy koalát. Ez fizetős program, és az enyém volt az utolsó jegy, csak napi pár jegyet adnak el, hogy az állatoknak ne legyen megterhelő.
Daninak nagyon tetszenek ezek a nagy autók. Nézzétek, ott vannak a távolban a kenguruk. A következő napokban már nagyon beilleszkedtünk, úgy élünk, mint a helyiek, már beszélő viszonyba vagyunk a szomszéddal, reggel futni megyünk, ez idő alatt is legalább felfedezzük a környéket, utána általában iszunk valahol egy green juice-t, ami egy ilyen zöld turmix, spenótból, spirulinából, uborkámból, lime és alma van még benne, ezek nagyon jók, mert magas a vitamintartalmuk, és rendesen adnak egy energia löketet, hogy aztán elkezdjük a napot. És ezzel ez a része az útnak, úgymond ez a városi élet véget ért egy időre, most pedig elindultunk, hogy a nyugati parton végig autózva megnézhessünk olyan helyeket, amihez szó szerint le kell menni a térképről. Le kell térni a járt ösvényről, majd meglátjátok, hogy miért mondom ezt. Először Margaret Riverbe megyünk, utána pedig egy Albany nevű térségbe. Ezek autózás szempontjából óriási távolságokat jelentenek. Egész nap utazunk, és megállunk megnézni ezt-azt. Például különleges strandokat, sivatagokon hajtunk át, és mindig csak megalszunk valahol. És a következő nap meg majd megyünk tovább. Ausztráliában nagyon sok farm van. Láttunk ilyen igazi ausztrál kalapos farmereket. Rendesen van itt egy olyan dolog, amit úgy neveznek, hogy agroturizmus. Beleértve a bortúrákat, farmshopok, farmlátogatások és a helyi piacokat. Nézzétek, ott egy emu! Ezt a helyet úgy nevezik, hogy Natural Spa. Itt ilyen természetes medencék alakultak ki, és az óceán hullámai miatt pedig olyan érzése van az itt fürdőzőknek, mintha valami masszázsban lenne részük. Nagyon érdekes állatvilág van errefelé, egy-két érdekességet mondok, például az autóbérlésnél érdemes jó biztosítást kötni, mert a kenguruk csordákban járnak, és azt mondják, hogy képesek neki menni az autóknak. Láttunk nagyon sok emut is, azért közelről egy akkora madár, 1,5 méter körülbelül, azért az elég para. Egy-két strandon pedig láttunk táblát a cápa veszélyről, a nagy fehér cápa, illetve a tigris cápa jellemző errefelé. És ahogy látjátok, a drónfelvételről vannak ilyen utak, ahol rendes út sincs már, és a GPS elveszti a jelet. Egyszer sikerült is eltévednünk, egy kicsit para volt, de szerencsére végül megoldódott. Ezen a parton pedig láttunk óriás rájákat, a tábla mutatja, hogy a valaha mért leghosszabb rája 4,3 méter volt. Milyen a beach, Bambi? Megmondom én milyen. Szörnyű. Annyira rossz volt az idő Albanyban, hogy egy nappal hamarabb otthagytuk a szállást is, és inkább visszajöttünk Perthbe. Ez a City Beach. Bejártuk a városban a legszebb strandokat, és meg kell mondjam, a hullámoknak elég nagy ereje van. Rendesen rántja be az embert, úgyhogy ha valaki bemegy a vízbe, nem árt, ha jól tud úszni. Strandolás után elmentünk vásárolni, elképesztő mennyiségű gyümölcs és zöldség felhozatal volt, mivel sok minden helyben megterem, így sokkal jobb ízük van.
Egy pékségbe is beugrottunk pár rusztikus bagettért, és utána a mellette lévő japán étterembe sushiért, mert az Barbie kedvence. A reggeli után pedig indulunk a repülőtérre, leadjuk a kocsit, és megyünk tovább Tájföldre. Úgyhogy a következő epizódokban is tartsatok majd velünk, és még azt szeretném mondani nektek, hogyha szeretnétek angol nyelvű videókat, írjátok meg kommentbe, és lehet, hogy majd adok ki havonta egy angol nyelvű videót is. E-mailt is írhattok nekünk, és Instagramon is elérhetőek vagyunk. Ha tetszett ez a videó, ne felejtsetek el lájkolni és feliratkozni a csatornánkra. Köszönjük, sziasztok!